Tisztelt honfitársaim! Hogy ki is vagyok én? Bodovics Máté. Egy pillanat. Halló, tessék! Barack Obama? Benne van. 10-15 perces visszajövök. Köszönöm. Szóval, mint ahogy már mondtam, mint ahogy már kérdeztem, ki is vagyok én? Bodovics Máté. Egy jóképű, fels, sportos, ötletekkel teli, elegáns és legfőképpen karizmatikus ember. Én, aki színesebbé teszem a szürke hétköznapokat, hetente legalább egyszer bevezetném a tanároknak a csapatépítő tréninget, ahol humorosan eltölthetnének mondjuk egy délutánt vagy egy délelőttet. Kulturális programokat is rendeznék, aminek keretében akár táncestet is csinálhatnánk, és ezen kívül bevezetném az árcsökkentést a büfében. Szóval, ki kellene ennek megvalósításához? Én és önök. Igen, önök. Mert önök nélkül ez a szavazás nem mehetne végbe. Ezért köszönöm a belém vetett bizalmukat, és előre is köszönöm figyelmüket, mert aki rám szavaz, az a jövőre szavaz.